Hát szép jó reggelt kívánok mindenkinek! Mai téma digitális nomád élethez kapcsolódó adózási háttér és magánvállalkozás beindítása, kettes fázis, méghozzá immáron itt Paraguayban kinn a terepen. Szóval az egyes fázis még otthon történt Magyarországon, ami egy katasztrófa volt, és itt fönt találtak róla egy ilyen komédia videót, de a lényeg az, hogy ki kellett otthonra jelentkezzek, ki kellett kérjek két papírt frissen, üdén és zsengén, aztán külügyminisztérium, apostilla, aztán fordítás, aztán jöttem ide Paraguayba, ahol elkezdtem végül is magát a kettes fázist. Szóval itt kint megbíztam egy ügynökséget, hogy zongorázzák le nekem az egész folyamatot, akik ugye tudják, hogy kivel kell, hogy kell beszélni, mi a folyamat. Annál is inkább, mert dumáltam egy sráccal az első hostelben, ahol megszálltunk, hogy csinálta meg magát az egészet, és mondta, hogy neki lett volna egy ilyen 6-7 hónap, hogyha magától csinálja Covid nélkül, de a Covid miatt, mert ott ragadt valahol Kolumbiában, ezért neki volt egy év és pár hónap az egész lefolyás, szóval ezt így jobb volt elkerülni, hogy egy ügynökség nekem besegít, egy ilyen higgadt 3350 euróért cserébe, amiért egyébként cserébe végzik a munkájukat, mert volt egy-két bökkenő, amit nagyjából elég jól áthidaltak, szóval összességében eddig meg vagyok elégedve a teljesítményükkel. Leszállítani apró bökkenőt, mert az volt, hogy otthon papírokat kikértem, lefotóztam, megküldtem nekik, hogy nézzék meg, azt mondták, minden oké. És az van, hogy nem vették észre, hogy van egy papír, amin van egy 3 hónapos lejárati dátum, ami hát ugye otthon 2 hónapot szenvedtem, mire kikértem őket, ezért így kb. 1 hónapon maradt, hogy itt felhasználjam, és le fog járni gyerekek a folyamat vége előtt, szóval ezt így nem vették észre, hogy én se, tehát ez kettőnkön múlott, de azért hát ugye ügynökségek páratmáját láttak, úgyhogy azt gondoltam, hogy ezt jobban ki tudják szúrni. Minden lényeg az, hogy a megoldások embere vagyok, szóval felbéreltem egy havert otthon, hogy legyen szíves csinálja meg, és ő elkezdte az elejéről, amit én annó, úgyhogy a dolgok már folyamatban vannak. A lényeg az, hogy kicsivel később fog ideérni, mint amikor kellene, hogyha minden jól megy, szóval hát minden srácok, másnak az a gondja, hogy nem eszik, nekem meg az, hogy ez, szóval nincs reklamáció. A lényeg az, hogy el lesz intézve. Majd a helyszíni ügyintézés úgy nézett ki, hogy megjöttünk szombat reggel, aztán hétfőn reggel az egyik kollégájuk eljött kocsival, hogy fölmarja a kis papírkáimat, hogy lefénymásolja, stb. Nem tudom, ezért nem kellettem szerencsére, úgyhogy ez így pipa. Aztán kedden reggel jöttek kocsival és fölvettek ismét, akkor mentünk ügyintézni. Amúgy maga a keddi nap az úgy nézett ki, hogy kb. 3-4 óra alatt mindent lezongoráztunk, én csak mentem, köszöntem, aláírtam egy-két helyen, és kb. Ennyi volt az én részem, minden más el volt az ő részükről intézve, szóval ez elég király volt. Szóval kedd reggel kezdtünk egy közjegyzőlni mindenféle papírok aláírásával, hitelesítésével, majd elmentünk az Interpolhoz, hogy megnézzük, hogy mennyire vagyok nemzetközileg is elismert bűnöző. Szóval ott volt mindenféle új lenyomatvétel, stb. És ezt megúsztam. Aztán lementünk egy nagy központi nemzeti bankba, ahol be kellett rakni egyfajta ilyen foglalót, amit a végén majd amíg visszaadnak, csak addig benn kell hagyni. Ez egy ilyen higgadt, ilyen 4000 pár száz eurós tétel, amit egyébként helyi pénznek kérnek, de ezt nem kell előtte átváltani és átvinni hátizsákban, mert elég nagy, az elég ciki lenne, elég sok helyi pénz lenne, szóval ott helyben váltják. Bementünk, rögtön fogadtak, nem kell sorszámot tépni, rögtön mondtak, hogy mennyi a ráta, kipengettem, egy kicsit blamáltak, mert volt egy-két bankom el volt szakadva, de az ügyintézőm ezt is elintézt, hogy ez elég simán ment. Szóval a bankolás letudva. Mi a szar volt? Közben felrobbant egy transformátor az utcába, szóval nuku áram, úgyhogy mehettünk máshol intézni, ezt így ki is használtuk, és elmentünk egy rendőrösre, ahol megnézték, hogy voltam-e helyileg büntetve, de ezt megúsztam, úgyhogy mehettünk egy másik rendőrösre később, ahol be kellett úgymond jegyezni a címemet, hogy hol lakok, és ez úgy néz ki, hogy beköltöztem az ügynökséghez, aki a dolgaimat intézi. Rendőrség kész, srácok. Bementünk, láttuk a papírokat aláírni, a srác nem volt túl lelkes, de mondta, nyugodtan üljünk le kint, ideig el fog tartani. Szóval kb. Ennyi volt a keddi nap, kb. 3 óra, kocsival hoztak, vittek, úgyhogy ez elég tip-top volt, és nyilván ezt követően jönnek a komplikációk, amikor is ugye valaki kitalálta, hogy az otthonról hozott hivatalos, hiteles fordítást itt is hitelesítetni kell, és erre egy konzul alkalmas, ha jól értettem, és itt ugye nincs rendes, csak ilyen tiszteletbeli konzul, de állítólag meg tudta ezt csinálni. Viszont egy idősebb úriember, aki félt a Covid-tól, és nem nagyon akart nekünk adni időpontot, hogy mikor mehessünk hozzá interjúra, aztán majd papírok elintézésére. És ezért jó, hogy van egy ügynökség kint, aki ezt nekem csinálja, mert én nem tudom, hogyan, de elintézték, valahogy a konzullal felvették a kapcsolatot, beszéltek vele, és megdumálták, hogy akkor legyen az, hogy ajtó alatt becsúsztatják, konzul bácsi átnézi, aláírja,
és visszaadja. Semmi interjú, semmi személyes találkozás, és így is történt. Egy héttel később elment az ügyintézőm a konzulhoz, ajtó alatt be a papír, konzul bácsi aláírta, ajtó alatt vissza, és rögtön hívott minket, hogy srácok, kéne találkozni egy 20 perc múlva a bevándorlásnál, mely a papírok megvannak. És persze mindennek előtt egy utolsó kör még a közjegyzőnél, ahol volt még több hitelesítés, még több aláírás, és egyébként én otthon az egész hadműveletet kb. 2 papírral kezdtem, fordítás, apostillel lett belőle 6, amivel kijöttem, és itt kéne egy akkas tócot csináltak belőle, srácok, hogy ezt, ha nekem kellett volna előállítanom, hát itt a közjegyzőnél, srácok, és segítsünk itt a padon. Erre csinálja a papírokat, és van egy csomó ember. Az utcán van egy ajtó, ami rá van írva, hogy ne menjél, begyen rá, csak kell beadni neki a dolgokat, nagyon kemény ez a latin-amerikás stílus. Majd végre mehettünk a bevándorlási hivatalba, ahol be kellett adni a papírjainkat. Nekünk itt nem volt más dolgunk, csak szépen mosolyogni, köszönni és aláírni. Egyébként apropó aláírás, gyerekek, az volt, hogy azt mondta az ügyintézőm, hogy úgy kéne, ahogy a paszportban, az útlevelemben van, és nekem az egy régi aláírásom, tehát ezt 5-6 éve csináltam még annó, és azóta van egy új, egy ilyen doktor, egy ilyen művészi aláírásom, és így néztem, hogy hogyan volt a régi, és előttem az útlevelet, és így szépen kimásoltam belőle, és mindenki másra nézett. Na mindegy, aláírás megvolt, még egy fényképet kell csináltatni rólunk, amin annyi látszik, hogy nappal vagy éjszaka van. Szóval a papírok beadva, letelepedési folyamat elindítva, ami nem egyenlő az állampolgársággal, úgyhogy innentől azt mondták legalább 1,5 hónap, ha nem 2 vagy 3. Jó, attól függ, hogy milyen gyorsan őrölnek az itteni bürokrácia malmai, úgyhogy szurkoljatok! Szóval végre kész a második lépcsőfok itt kint Paraguayban a helyszínen, és most várunk a 3-asra, hogy átvehessük magát a személyinket, és magánvállalkozhassunk, de a lényeg, srácok, hogy itt vagyunk már lent Paraguayban 3-4 hete, és hogy mi történt. Hú, bazd meg! Elég nagy káosz, mindenki megy minden. Most igazából lerobbant a buszunk.